Te jó ég, mekkora bejelentés érkezett így január végére, idén jön a Crew Motorfest. Már 2022 őszén sejtettük, hogy valami itt készül a Ubisoftnál autós játék, racing játék téren, ugyanis már voltak leakek arról, hogy jön egy újabb DLC a Crew 2-höz, amit ugye már nagyon-nagyon régóta pumpálnak, nyomják tele tartalommal azt a játékot is, viszont akkorára nőtt ez az update a leakek alapján, hogy szinte biztosak voltak benne a játékosok, hogy ebből egy új játék lesz, mégpedig hamarosan. Csak azt várta mindenki, mikor jelentik be végre, és így január végén el is érkezett a bejelentés, érkezik a The Crew Motorfest, ez itt a GameWave, én Darius vagyok, és lássuk, hogy mit tudunk az idei új Ubisoftos autós játékról. Első és legfontosabb szerintem egyértelműen a helyszín. Hawaii egyik szigetén Oahu-n kocsikázhatunk majd, nem is akármilyen autókkal egyébként, a trailerben egy Lamborghini Sciant, egy Lamborghini Urust, egy Broncót és egy nagyon szép régi Shelbyt is láthatunk, illetve feltűnik még egy Ram is. Erről egyébként valamiért senki nem beszél, mindenki azt mondja, hogy csak 4 autót mutattak be, de szerintem 5-5, mert hogyha belevesszük ezt a Ramet is, akkor Ram vagy Ram, nem tudom pontosan, akkor szerintem 5 autó van már a játékban biztosan. Nem tudjuk persze, hogy mekkora lesz az autók arzenálja, de valószínű, hogy nem 5 autóból fog állni. Azt is megtudtuk, hogy visszatérnek az autókon kívüli további járművek. Ugye ezt Bennyvel többször is említettük már, hogy mennyire illene a Forzába is, hogyha nem csak autókkal, hanem legalább motorokkal, de akár még repülőkkel vagy hajókkal is versenyezhetnénk. És ezt egyébként tényleg a racing játék iparban egyedül a Crew tudta eddig megcsinálni, tényleg hatékonyan, hogy bármikor tudunk váltani bármelyik járműre. Ez egyébként nagyon-nagyon tetszett nekem az előző Crew játékokban is. Úgyhogy ez már egy olyan pont, amivel szerintem mindenképpen eladható a játék, akár eladhatóbb, mint a többi racing game 2023-ban. A hangulatot nem tudjuk megismerni egy trailer alapján, de valószínű, hogy egyébként jobb lesz, mint a Forzáé. Szerintem egy kicsit a Need for Speed Unbound-ra hajaz. A pályánál szerintem arra kell figyelnie a készítőknek, hogy nehogy ugyanabban a hibába essenek, mint a Forzások. Ugyanaz az Ivory Tower Studio a készítő, mint aki a korábbi Crew játékoknál is volt, és számomra egyik legfontosabb kérdés, hogy hogy fogják a mapot implementálni a játékba. Egyrészt Oahu szigetét lekicsinyíthetik, szerintem ez egy olyan megoldás, ami illene a Crewhoz, hiszen a Crewnak és a Crew 2-nek is ugye a térképe tulajdonképpen az USA volt lekicsinyítve, kicsit összenyomva, ezáltal megkaphatjuk akár a teljes Oahu szigetet, csak tényleg a fontosabb pontokat meghagyva, és ami nem olyan fontos, az ilyen pusztaságokat, vagy nem tudom, azt lehet kihagyják majd. Tehát ez egyik mód. A másik mód az, hogyha bizonyos elemeket összecsípkednek erről az Oahu szigetről a való életben, ugyanúgy, mint ahogy a Forza tette egyébként Mexikóval, és azokat az elemeket, amik a készítők szerint beleillenének egy autós játékba, jól néznének ott ki, és jól lehetne rajtuk versenyezni, azokat beépítik. Ilyen például egy vulkán, ami biztosan lesz a játékban, ahogy mondták is, egy tengerpart, amit nagyon hangsúlyoznak, hogy fehér homokos, ez is biztosan lesz egy játékban, tenger és egy hatalmas város, mégpedig Honolulu városa. Most e közül a három közül kettő benne van a Forza Horizon 5-ben is, egy viszont nincs, a nagyváros. És ez szerintem az az egyik pontja a Forza Horizon 5-nek, ahol nagyon könnyen el tud vérezni. És nagyon sokszor mondtuk ezt is Bennyvel, hogy nagyon-nagyon kéne egy nagyváros a Forzába. Ott a Guanajuato, de tényleg ott ilyen alacsony kis favela-szerű építmények vannak, nem pedig egy rohadt magas felhőkarcolókkal telített metropolitán környezet. És lehet, hogy erre akár még megoldást is tud kínálni a Crew Honoluluval. Ugye ez a való életben is egy hatalmas város, a vulkánok is hatalmasak Hawaiion, a tengerpartok gyönyörűek, tele van szörfösökkel a vidék, zöld minden. A harmadik mód Hawaii beépítésére pedig az, hogyha egy Hawaii jelleg klímát, egy Hawaii jellegű domborzatot kap a térkép, viszont nem valós elemekből lesz összerakva, hanem egy teljesen custom, teljesen kitalált mapon versenyezhetünk majd. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy végül is melyiket fogják beépíteni. Erről biztos vagyok benne, hogy a későbbiekben kapunk még nagyon sok ilyen elhintett információcskát. Viszont térjünk vissza egy másik ponthoz, mégpedig ahhoz, hogy hogyan kapcsolódik a Crew 2-höz ez a játék. Mint ahogy mondtam a videó elején, sokan azt gondolták, hogy ez csak egy DLC lesz, és gondoljunk bele, hogy ez elvileg annak is készült, viszont abból lett utólag egy külön játék. És fontos kiemelni, hogy nem The Crew 3, hanem The Crew Motorfest a neve, szóval lehet, hogy ez egy ilyen két és feledik játék lesz, viszont hogyha ilyen távoli dátumot adnak a játéknak, mint 2023, ami igaz, hogy lehet holnap is, de lehet december 31-e is, sőt, akkor még a csúszásokról nem is beszéltünk, akkor nem hinném, hogy egy nagy DLC-ről beszélnénk, sőt, nem egy nagy DLC-ről beszélünk, mert ezt hangsúlyozták, hogy ez tényleg egy külön játék, van külön insider build. Ide kezdetben 2000 a Ubisoft által kiválasztott játékos jelentkezhet, és ők hamarabb kipróbálhatják a játékot, és így folyamatosan utána bővül majd a játékos bázis. Új elemek lesznek, és az új konzolokra is lesz optimalizálva. Azonban nem csak az új konzolokon, hanem a régi generáción,
ami ugye most a sima Xbox One és PS4 is játszhatunk majd a Crew-val. Ami bizonyos szempontból nagyon jó dolog, mert sokkal több játékos élvezheti ezt a csodás játékot, bizonyos szempontból pedig nagyon rossz, mert vannak kötöttségei a régi generációnak. Ugye ha megnézzük a Forza Horizont, ott is gyakran észrevehetjük azt például egy multiplayer versenynél, tudhatjuk, hogy kinek van régi Xbox-a, mert egyszerűen ő HDD-ről van és nagyon lassan tölt be neki, és a többiek ott várnak a verseny előtt a kis név rajtlistával, amíg neki betölt a játék és ott forognak az autók. Ez iszonyatosan idegesítő az új generációsoknak, viszont nagyon kár lenne kihagyni a régieket. Fontos kiemelni azt is, hogy a PS5 és az Xbox Series S és X is azzal reklámozta magát, hogy tulajdonképpen ez csak egy update a régi konzolokhoz, és a régi játékok játszhatóak lesznek az újakon és vice versa, és ilyet még egyik konzol generáció váltásnál sem láthattunk korábban, de hát így akarja ezt ma megoldani a Microsoft és a Sony is. A Ubisoft azonban kiemelte, hogy az új generációs konzolokon minden apró homok szemcsét érezni fogunk, és azt is érezni fogjuk, hogyha mondjuk talajt váltunk, hirtelen az aszfaltról lecsúszunk a homokra és onnan vissza, teljesen más lesz az autó karakterisztikája, amit nagyon remélek, hogy be is tudnak tartani, és tényleg észrevehetjük a változásokat. A Forzában ugye ez egyébként elég jól meg van csinálva, ez a Forzának egy pluszpontja. Az a játék sokkal inkább a hangulatában vérzik el, és nagyon remélem, hogy a Crew-ban ezt a hibát nem fogják elkövetni, hogy beraknak egy túl nagy pályát, egy túl kihalt pályát, túl sok autóval. Mint hogy a videó elején mondtam, 4 autóról tudunk biztosan, vagyis igazából 5-ről. Én nem tudom, miért írja mindenki mindenhol, hogy 4-ről tudunk, mert 5-ről tudunk, vagyis én 5-öt fedezek fel. Lesznek hajók, lesznek repülők, lesz offroading, lesz városban kocsikázás, nem tudom, hogy mi kellhet még egy autós játékba, így a teaser trailer alapján, amit tényleg fontos kiemelni, hogy egy teaser trailer, tehát még semmi konkrétat nem is akartak elmondani benne, ez csak egy ilyen kis kettcsináló, vagy így felhívta az emberek figyelmét, hogy majd valamikor talán lesz egy ilyen játék. Szóval ez alapján szerintem egy tökéletes autós játéknak ígérkezik. Be kell látni, hogy a Forza Horizon 5 is annak tűnt a trailerek alapján, a Need for Speed Unbound úgy szintén, mindegyiknek van végül valami hibája. Reméljük, hogy most nem lesz akkora ez a hiba itt a Crew esetében, hogy ne tudjunk majd játszani a játékkal, vagy ne akarjunk majd játszani vele, annyira rossz legyen. Ami engem leginkább foglalkoztat, és emiatt is próbáltam utána nézni nagyon a játéknak, hogy hogy fogja felvenni a versenyt a már jelenleg is aktív autós játékokkal, mint a Need for Speed Unbound és a Forza Horizon 5, és az újonnan megjelenő Forza Motorsport 8, amiről egyébként szintén nem tudunk semmit azóta, erről egyébként van egy hasonló videónk a jobb első sarokban. A Need for Speed Unboundhoz képest én nem tudom elhelyezni, azzal a játékkal ugye Benny játszik a csatornán, a Forza Horizon 5 viszont nekem is nagyon-nagyon sok órán van, és elképesztően sok hasonlóságot látok a két játék között, már ha meghallom ezt a vulkán szót autós játékban, akkor egyből nem biztos, hogy a Forza Horizonra fogok gondolni, hanem már lehet, hogy az új Crew-ra. Ha meghallom ezt a homokos tengerpartot, amivel mind a kettőt próbálják, vagy próbálták eladni, akkor is egyből felkapom a fejemet, és ez az ilyen, hát ilyen egyenlítő körüli hangulat, ha mondhatnám ezt, ugye mind Mexikóban, mind pedig Hawaii-on megtalálható. Nagyon kíváncsi leszek, hogy tényleg hogy viszonyul majd egymáshoz ez a három játék, mert most már szerintem három ilyen nagy open world autós játékról beszélhetünk, 2023-ban legalábbis. És akkor térjünk a lényegre, megjelenési dátum, 2023, ennyit tudunk. Ez, mint mondtam, lehet tél, de lehet akár a mostani tél vége is. Mi, amint bármit megtudunk a játékról, egyből tudatjuk majd veletek. Kövessetek minket Instagramon, Discordon, Facebookon, Twitteren, TikTokon, ott van lent a leírásban minden, és iratkozzatok fel, és YouTube posztok formájában is szoktunk kommunikálni veletek általában minden nap. Úgyhogy ha bármi újdonságot megtudunk, akkor az ott fog kiderülni elsőképp, illetve a Discord szerverünk GB News Plus szobájában. Írjátok meg kommentben, hogy ti mit gondoltok az új The Crew Motorfestről. Egyébként nem tudom, hogy ezt az új The Crew Motorfestnek, vagy az új Crew Motorfestnek kell nevezni, ezt is írjátok meg kommentben, és tényleg mondjátok el, hogy ti hogy viszonyultok a Crew sorozathoz, mit gondoltok az egészről, szerintetek jó kezdeményezés-e ez a Ubisofttal. Köszönöm, hogy itt voltatok, ez volt a Game Wave, én Darius voltam, sziasztok!